Sziasztok! Még mielőtt belevágnánk a bodzapezsgő készítésébe, el kell mondanom, hogy alkoholtartalmú fermentált italt fogok készíteni, ezért a videót 18 éven aluli nézőknek nem ajánlom. Szóval, hogyha te szeretnél bodzapezsgőt készíteni, akkor annak most van itt az ideje. Ez egy, ahogy az előbb mondtam, ez egy fermentált alkohol, igazából a legfontosabb alapanyaga az a bodza, és az a jó, hogyha rendelkezel olyan bodzafával, mint ami esetleg nekem van, aminek a termését biztosan tudom, hogy nem permetezte senki, mivel én arra permetezővel nem jártam, szóval nagyon bízok benne, hogy más se lopózott át oda. Leszeded a bodzavirágot, és utána elkezded a bodzavirágnak ezt a szárát levágni. Ez nem kell bele a bodzapezsgőbe, de igazából a szőrbe se. Hogyha most néhány darab rajta marad, az nem akkora probléma, de mindenképpen ajánlott leszedni a legnagyobb részét, és ezzel el kell egy kicsit bívelődni. Ez azért fontos, hogy az ebbe lévő ízanyagok nehogy belekerüljenek a bodzába, mert el tudják rontani, kesernyéssé tudják tenni a bodzapezsgőt. Szóval első lépésben egy 3 literes üvegedényt használok, abba fogok bodzapezsgőt készíteni, ergo körülbelül 3 liter bodzapezsgőre számíthatok, és remélem, hogy ennyi tényleg keletkezik nekem, mint bodzapezsgő. Következő lépésben felforraltam sima csapvizet, abba behigítottam 330 g cukrot, hogy teljesen feloldódjon, és utána hagytam természetesen visszahűlni. Ez körülbelül most már olyan kézmeleg ez az állapot, de ha teljesen kihűl, az is teljesen jó, az a legideálisabb. Mint mondtam, ez 3 liter bodzapezsgő lesz, emiatt raktam bele 330 g cukrot, körülbelül annyi kell bele. Kell bele még 10 g citromsav, kell bele még körülbelül 0,2-0,3 g élesztő, nem sima kenyérélesztő, hanem borélesztő, és én ízesítés gyanánt teszek még a bodzavirághoz 2 citromnak a héját. Látjátok, próbáltam nagyon vékonyan leszedni, hogy ez a fehér része lehető legkisebb legyen, és kifacsartam a levét, és természetesen ez is bele fog kerülni. És most szép lassan nincs más dolgunk, mint ezt beletenni ebbe a kis edénybe, és bízni a legjobbakba. Először mindig javaslom, hogy tegyük bele ezeket a száraz anyagokat mindenképpen, hogy például hogy ne a bodza virágra rakjuk, mert ez jó, hogyha egy kicsit föl tudjuk áztatni a folyadékba. És így bekeverünk mindent. Ilyenkor nagy valószínűséggel még semmi nem történik. Egy jófajta kis limonádét csinálunk. Így felkeverjük az egészet, hagyjuk, hogy elkeveredjen. Természetesen nem fontos befőttes üvegbe tenni, csak én ezt tudtam leginkább kitisztítani. Nekem az a fixa ideám, hogyha üvegbe teszem, akkor semmi olyan káros anyag nem fog beleoldódni, amire én nem nagyon szeretnék számítani. És most szép lassan elkezdem beadagolni a bodzavirágot. A bodzavirágról el is felejtettem mondani, hogy ez legjobb, hogyha dél körül, délután szeditek le, akkor nyílik ki legjobban, természetesen ne legyen rajta eső, ne legyen rajta más vízcsepp, mert az, meg bogár, meg ilyenek, mert az egyáltalán nem tesz jót neki, és jó alaposan ezt így belenyomkodom, ugyanúgy megpróbálom egy kicsit összekeverni, hogy minden részét járja át az élesztő, a virágnak a pora, a virágpor, az oldódjon bele ebbe a folyadékba minél előbb, és utána én fogom, és egy kotyogóval ellátott tetőt helyezek a tetejére. Ez se lenne kötelező, ezt szintén csak azért teszem rá, mert én így tartom biztonságosnak, mert így nyugodtan ott tudom hagyni mondjuk a garázsba, és tudom, hogy nem fog belemászni bogár, meg egyéb olyan dolog, ami számunkra nem ideális, és most nem kell más tenni, mint 21-22 fokos, esetlegesen 25 fokos helységbe tárolni, és mivel én rátettem a kotyogót, még ki se kell nyitnom, mert a gázok úgyis el fognak szökni a kotyogón keresztül, annyit fogok csak csinálni, hogy így
meg fogom lögybölni minden reggel és este, és ezzel fogom fölkeverni a dolgokat. Esetlegesen akkor fogom kinyitni, hogyha annyira elkezd futni a történet, hogy már följön a bodza virág, meg a hab, és itt eltömíti esetleg a kotyogót, hogy nehogy szétrobbanjon, emiatt lehet, hogy ki fogom nyitni, de alapvetően most tényleg nem fog más csinálni, mint megvárom, hogy elkezdjen forni. Körülbelül 2-3 napig forralom, azért csak eddig, mert utána le fogom szűrni. Nincs értelme tovább bent tartani a virág szirmokat, meg az egészet, mert attól kezdve úgyis csak aromát fog veszíteni, és én minél aromásabb bodza pezsgőt szeretnék csinálni, és az a cél, hogy ez 2-3 nap múlva gyönyörűen elkezdjen erjedni, ezt csorba úgy is fogom mutatni, és a második részben visszatérek azzal, hogy mi történik akkor, amikor az első leszűrését ennek a bodza virág pezsgőnek megcsinálom, és utána mit fogok tenni. Úgy számolom, hogy kb. 2 videóba be fogom tudni mutatni teljes folyamatot. Nagyon bízok benne, hogy megindul az erjedés, és gyönyörűen elkezd nekem forni ez a pezsgő, ez a cél, és akkor, hogyha elindul az erjedés, akkor jó eséllyel finom bodza pezsgőt iszok, körülbelül 3-4 hét múlva, nem azonnali alkohol. Tartsatok velem legközelebb is, amikor majd lefejtem, üvegezem, és bemutatom a második lépést. Ha van kedvetek, kezdjetek hozzá ti is a bodza pezsgő készítésének.